Sárkány Berci vagyok, ütőhangszeres, és a Ritmus Labor ütőhangszeres programok ötletgazdája. Pedagógus gyermek vagyok, ez szerintem az életemet nagy részben meghatározza. Édesapám ütőhangszeres művész és tanár, tehát ő szintén zenész, de egyébként a nagymamám is zenész volt, tehát van egy ilyen zenészág is a családban. Édesanyám pedig földrajz-rajzszakos általános iskolai tanár. Figyelj! Nekem apával van egy ilyen dac bennem, ő egyébként Liszt-díjas ütőhangszeres, egy világhírű ütőegyüttes alapítója Magyarországról, az Amadinde ütőegyüttes, úgy hívják. Ő onnan vált ki, és amikor én így a zenét, meg a dobok, ütőhangszerek elkezdtek érdekelni, ő volt a tanárom is, akihez jártam, és akkor kisdob gyakorlatokat csináltunk, de hát most őszinte leszek, nem tudott nekem semmit megtanítani, mert ez az apa-fiú tanár-diák viszony, ez nem volt túl effektív. Úgyhogy elhatároztam dacból, hogy valamin én is jó leszek, de akkor nem azokat a hangszereket választom, amin ő kifejezetten professzionális, hanem így kerültem én ezeknek az egzotikus világzenei hangszereknek inkább a közelébe, ami a konga, bongó, dzsembe, tehát azokon ő nem tudott olyan jól játszani. És akkor legalább én is megtanultam valamivel leelőztem. Volt egy ilyen dacos része is a részemről. Annak mondjuk az édesapám az oka, hogy én így megszerettem a zenét, hogy aztán azt gondoltam, hogy én ezzel szeretnék foglalkozni, tehát hogy ez viszont az ő hátát nyomja, ez a súly. Általános suli után, ez szintén ebben azért a szüleimnek is van egy jelentős szerepe, akkor még azért nem tudtam, hogy mi szeretnék lenni, de azt mondták, hogy itt Keszthelyen van egy erős gimnázium, ugye én Marcaliból származom eredetileg, és azt mondták, hogy jöjjek ide Keszthelyre, mert hogy itt az oktatás minősége az elég szuper, úgyhogy így kerültem ide, aztán nyelvi tagozatra felvételiztem, föl is vettek. Ez az, és hát itt vagyok. Három évig igazából a keszthelyi vajdagimis élet az abból állt, hogy reggel 5 óra 8 perckor felkeltem, otthon eljöttem a busszal ide a suliba. Itt ilyen félig álmosan végigültem az órákat, ha kellett dolgozatot írtam vagy feleltem. Hazamentem és tanultam, 3 év így telt, aztán amikor megérettem nem tudom, hogy mondjam, menőségre, vagy egyel karakánabb és önállóbb lettem, az a 4. osztály volt, amit már kifejezetten élveztem, akkor meg ki is álltunk ide a folyosóra, meg lányokra kacsingattunk, meg ilyesmi. Szóval az már egy ilyen szempontból intenzívebb időszak volt. Akkor azért már volt némi szociális élet, illetve az 512 klub, ami ugye a keszthelyi könnyűzenei életnek elég legendás helyszíne. Akkor ott az bepörgött, és akkor onnantól kezdve azért elég sokszor voltunk az 512 klubban. Rengeteg tudást kaptam itt ebben az iskolában, és nagyon klassz embereket ismertem meg, akikkel sokakkal azóta is tartom a kapcsolatot. És összességében én nagyon szerettem ide járni, és biztos, hogy a suli egy nagyon jó alapot adott arra, hogy én
mondjuk akár az egyetemen jól szerepeljek, de akár a zenei életben is. Ha visszatekerhetném az időt, lehet, hogy azokat a tantárgyakat, amit, és most bocsánat azokat a tanároktól, akik azokat a tantárgyakat tanították nekem, ami nem annyira érdekelt és érintett meg, lehet, hogy azt az energiát, azt egy kicsit jobban magamra fordítom, akkor egyel boldogabb és felszabadultabb diák lettem volna. És ez nem a tanárok hibája, hanem igazából az egész olyan az elvárások és a megfelelési kényszer, ami így lenyomatot képez az emberen. Ha ez nem lett volna, vagy nem így alakult volna, akkor biztos, hogy nem tudom, egyen rosszabb is lehettem volna a jó értelemben véve. Tök jó, hogy ezek az elismerések egy ilyen banános dobozban. De gondolom a költözés miatt azóta még nem sikerült ezeket kiválogatni, de úgy látom, hogy ezek az 1996-os Helicon valószínűleg valami érem, de hogy csak a doboz teteje van. Várjál, apa, viszont itt van a 2006-os. A 2006, én 2003-tól 2007-ig jártam a Vajdába. Akkor ez az. Helicon, ez ugye? az. Hát ugye itt Keszthely a helikoni ünnepségek, ami azért egy eléggé nívós kulturális esemény, szerintem országos szinten is, és mi az ütőegyüttessel, de én még verset is mondtam ott a Helikonon, emlékszem, és mindig nagyon-nagyon szuper élmény volt. És az is nagyon sokat dobott. Sőt, még Hollandiába is elmentünk, itthon megnyertük a Helikont az ütős csapattal, a Márkátó ütő együttessel, a Vajda János Gimnázium színeiben, és még Hollandiába is mehettünk. Emlékszem, az érettségi előtt 2 nappal érkeztünk haza a holland Helikonról, vagy nem tudom, hogy mondják ezt, és ott is azt is megnyertük, és szuper jó érzés volt. A Márkátó ütőegyüttes az pedig igen egy marcali ütőegyüttes, és apukám 1990-es évek eleje óta csinálja ott ezt a zenekart. Nagyon sok profi, jó dobos és ütőhangszeres került ki onnan, ez nem véletlen. És a legfőbb üzenete az egésznek, ez a kamarazene, meg az együttzenélés szeretete, azt nagyon ott tanultam meg, hogy milyen jó emberekkel együtt dobolni. Nagyon klassz táborokat szerveztünk oda Marcaliba, és akkor jött a Horváth Kornél nevezetű Kossuth-díjas világhírű ütőhangszeres. Ez egy tök jó dolog volt, hogy apa el tudott olyan embereket hozni, akit csak így tátott szájjal nézzünk mondjuk a tévén keresztül, ők meg ott voltak velünk, és együtt doboltunk velük, és ez is egy ilyen motivációs pak volt, hogy aztán elkezdtem gyakorolni. Meg tényleg rájöttem, hogy hát ennél jobb dolog nincs, valamit közösen létrehozni. Azóta, mióta elvégeztem, csináltam egy nemzetközi gazdálkodás alapszakot és egy vezetés és szervezés mesterszakot is. Azután azt csinálok, amit szeretnék, azóta zenélek. Elég egyedi eset vagyok, én viszonylag rugalmatlan vagyok. Sokat dolgoztam olyan zenekarokkal, akik kicsit szabadabban értelmezték az idő fogalmát, és én ebből egyébként sok konfliktus volt, szóval, hogy nekem a keret és a szabály az fontos. Emberekkel együtt zenélni ez egy tök jó és nagyon klassz érzés, viszont amikor egyedül vagy, az egyrésztről persze, ha valaki rendkövető és nagyon szabálytartó, akkor olyan szempontból jó is, mert csak én hozom a szabályokat. Az a nehezebb oldal, hogy magamnak kell megfelelnem. Van nekem a zsombordani barátom, tök hálás vagyok neki,
mert nekünk volt egy közös keszthelyi kötődésű zenekarunk, a Tulajdonképpen zenekar, amit évfolyamtársakkal csináltunk, ezt gimi negyedikben. Aztán utána lett egy Second Avenue nevezetű zenekarunk, ami szintén vajdás diákokból állt, és akkor ez a zenekar, aminek a billentyűse a Dani, aki a barátom, beajánlott egy Mary Pop Kids nevezetű zenekarba, ami azt hiszem, hogy talán a könnyű zenei karrierem az ott indult el, ott éreztem először meg azt, hogy húha. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon szuper időszak volt. Talán a népszerűségben is egy egészen népszerű zenekar lett. Mi a Second Avenue-val aztán akkor már ismertük a Lábas Viki nevezetű énekesnőt, aki Fonyódi, és aztán a Vikivel is lett egy közös zenekarunk, tehát nekem volt egy olyan időszak, hogy volt 2 zenekarom, ami tényleg egy elég intenzív időszak volt, ott a fősulira is egyre kevesebbet jártam, tehát ezek már az egyetemista évek, mert hogy nagyon-nagyon éreztem, hogy nekem zenélnem kell, és ez volt az, amikor megéreztem azt, hogy ez a szülői nyomás, igen, megcsináljuk, meg elvégzem a sulit, de hogy én zenélni szeretnék, és aztán a Vikivel megszűnt ez a Galileo nevezetű zenekar, és akkor utána a Viki találkozott 2 szimpatikus fiatalemberrel, aki a Bálint és a Kristóf, ami a Margaret ellen zenekar volt, ők megalapították, és én már ott a kezdetektől fogva a Viki hozott engem oda, mert az első stúdiózásnál ott voltam, 11 éve. Éha esik, társra társra találgatva, bőrig átva szanálgatva, de végtelen, taparatlanom történet. Ez a 11 év, ez nem tudom, hát a világ legklasszabb munkahelye, talán ha valamit mondhatnék, amit nem is szabad munkahelynek nevezni, és ez nagyon szerencsés, hogy a hobbim a munkahelyem, de ez intenzív volt, érzelmekkel teli és őszinte. Nehéz lesz nélkületek, de nagyon-nagyon szépen köszönünk minden egyes üzenetet, ölelést, mosolyt, tényleg könycseppet, bármit. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy létezhettünk, és egymás életének a részeseivé váltunk. Hullámzik, ugye? És ez a dob, úgy hívják, hogy óceándob. Pont arra való, hogy az óceán hullámzását utánozza. Nekem hiányzott egy olyan dolog, ami nem feltétlenül zenekaros, de mégis valami fajta nevelő célzat van benne, valami misszió, mert hogy a zenekar missziója az alapvetően persze a közönségből érzelmeket kiváltani és valamit adni, valami üzenetet. Én pedig szerettem volna egy olyat is, ami egy kicsit talán fiatalabbakat céloz meg, és ha stratégiailag gondolkodom, akkor azt mondom, hogy igazából megszerettetni a zenét azzal a generációval, aki lehet, hogy 30 év múlva majd minket hallgat, mint zenekart. Hát ennek ez a missziós vonala, hogy megszerettetni a zenét és a zenélést, és ennek szerintem a legösztönösebb, sőt, ez tudományosan bizonyított, hogy a legösztönösebb és legjobban működő hangszere az ütőhangszerek és a ritmus, és így jött a ritmuslabor. Oh, hey, hey! Oh, hey, hey, hey! Én nem tudom, hogy pontosan mit mond a szakirodalom, de nem is érdekel, mert itt az elején, amik programokat én tartok, az igazából nem feltétlenül a ritmusérzékfejlesztés a célja, hanem a gyerekeket megszerettetni a ritmussal és a zenével is. Ez szerintem teljesen más. Mert az egyiktől elvársz egy ilyen szakmai fejlesztést, hogy a gyerek akkor minél pontosabb tudjon lenni a dobon. De hogy ez nem erről szól, ez egészen egyszerűen csak arról szól, hogy szeressék meg a minőségi élő zenét. És próbálhassák ki a hangszereket, az nagyon fontos, mert valamit ilyen frontálisan adsz, az mindig uncsi lesz, meg az nem érinti meg. Nem, én viszem a dobokat, és aztán azokat ki is lehet próbálni,
és meg is ütögetjük, és tényleg bármit szabad. Minden korosztályt máshogy, de hogy meg tudja érinteni a zene. Ez sok múlik azon, aki tartja a programot, hogy lássa, hogy azoknak a gyerekeknek mire van szükségük, vagy hogy tud izgalmas lenni. Ha valaki példaképként tekint, az engem jó érzéssel tölt el, de azért egy kicsit be is frusztrál, de valószínűleg ezek ilyen életből rám tapadt léjerek miatt történik ez, hogy én befrusztrálódom ettől egy kicsit, de igyekszem megfelelni, és ha valaki ilyet mond nekem, akkor azzal beszélgetek egy jót. Attól nem kell megijedni, ha valami népszerű lesz, és attól, hogy valami népszerű, még nem biztos, közel sem biztos, hogy az kisebb értékű. Csinálja mindenki azt, amiben jól érzi magát, vagy ahogy ezt az életnevezetű dolgot le szeretné élni. Én ilyen családbarát és korán kelő és viszonylag korán fekvő ember vagyok, tehát minden, ami nem a zenészséggel összepárosítható, de ez az én szabályrendszeremnek is a része, az én csomagomnak is. Én biztos, hogy zenélni fogok, mert az hiányozna, de azt gondolom, hogy 11 intenzív év után egy kis időt is kell hagyni ilyenkor, feldolgozni, mert ez tényleg olyan, hogy ez csak nem múlhat el nyom nélkül egy ilyen intenzív időszak, azt mindenki érzi a lelkében a zenekarból. Úgyhogy most egy kicsit újra feltalálom magam, persze azért a ritmuslabor dolgok mennek, meg vannak gyerekprogramok. Mióta a gyerekeim megszülettek 4 éve, nem nagyon volt időm gyakorolni, és én előtte nagyon szerettem gyakorolni, mert ez egy nagyon, ez a manuális része, hogy foglalkozom magammal, én rendszerint 7-től 10-ig leültem és gyakoroltam minden nap. Szerintem ezt vissza fogom hozni, mert az nagyon sokat adott magamnak, és aztán majd meglátom, így rácsúszunk a jövőre.